Sziasztok, srácok! Emlékeztek a 2009-ben és 2010-ben futott Power Miners készletekre? Most ebből fogunk majd megnézni egyet. Belekezdtem ugyanis egy projektbe, amihez vettem egy ömlesztett doboz legót, és amiben találtam ezt a készletet egészen jó állapotban és komplett állapotban volt benne. De mi is ez a Power Miners? 2009-ben kezdődött ez a sorozat, 24 szetet adtak ki belőle, és igazából arról szólt, hogy ilyen kristálybányászok a munka közben találkoztak ilyen kristályszörnyekkel, és ők ellenük vívtak harcot lényegében, mondhatni így is. Ugye bányászás közben mindig megtámadták őket ezek a lények, ezek a kristálylények. Egyébként erről, mint láthatjátok a kis bemutatóban is, hogy hogyan is nézett ez ki. Egyébként nekem ebből régebben meg volt a legelső készletek közül egy fúró, ami sajnos már nagyon rossz állapotban van, és nagyon hiányos is, illetve utána egy másik fúró is megvolt, és sajnos az is olyan hiányos, hogy nem tudom nektek bemutatni. Viszont ezt a kis készletet, így ahogy rálettem így ebbe az öblesztett doboz legóban, arra gondoltam, hogy akkor hát miért is nem mutathatnám be nektek. Egészen jó állapotban van, és jól is néz ki. Ugye ez nem más, mint a 2962-es kóddal ellátott a Kristály Király magyar nevén készlet. Ugye ebben találunk egy ilyen mech szörnyet lényegében, egy épített mech szörnyet. 168 darabos, és ennek 2009 volt a megjelenési éve. Sajnos se összeszerelés útmutatom, sem dobozom nincsen hozzá, viszont ennek ellenére meg tudjuk nézni, hogy hogyan is állt össze, és miben is állt ez a készlet. Ugye 7 és 14 év között volt az életkor behatárolva, de abban az időben még egy ilyen elég nagy időintervallumot vettek le ezek az életkorozások. De nézzük is meg a készletet, hogy hogyan is néz ki. Ugye kapunk hozzá két minifigurát. Az első nem más, mint ez a robbantó bányászunk. Ugye láthatjátok, hogy kék torzója van, kék printelés kapott a torzójára, sárga karjai, és sárga feje van, és egy TNT dinamit található a kezében. Kapott egy hajelemet, illetve kétféle arckifejezést, egy nagyon ijedtet, és egy ilyen mérgeset. Aztán itt van nekünk a másik minifiguránk, aki nem más, mint a fúrókezelő, illetve a fúró. Ugye neki van egy ilyen hatalmas fúróépítménye. Tehát láthatszó, hogy azért elég kezdetleges egy építmény, de viszont tök jól néz ki, így a minifigurára így felszerelve. Ott van rajta egy kis kar, így a vezérlésre ez a fúrónak, illetve nagyon király sisakja van. De hogyha megnézzük a minifigurát fúró nélkül, látható rögtön, hasonló torzót kapott, mint a másik minifigura, egy kicsit több minden van a zsebeiben, illetve látható rajta, annak ellenére, hogy ő a fúró, egy ilyen bomba jel a torzóján, egyébként ugyanazt a lábat kapta, ugyanazt a kék lábat kapta, hasonló torzót és sárga karokat, illetve sárga fejet, mint hogyha megnéztek, van egy ilyen mérges, egy ilyen sérüléssel bekovácsolt vaslemezzel a fején, illetve van neki egy ilyen nagyon ijedt, mert attól fél, hogy meg fogja őt enni a szörny, és látható, hogy a torzó hátulján már robban a bomba. Kapott egy sisakot, és egy ilyen szemüveget hozzá, egyébként nagyon jól néznek ezek a sisakok, tök jól néztek ezek a minifigurák abban az időben, úgyhogy ez mindenféleképpen egy remek minifigura. És át is térhetünk a Kristály Királyunkra, aki hát ahhoz képest, annak ellenére, hogy egy 2009-es építményről beszélünk, egészen jól ki van dolgozva. Szerintem a feje sikerült a legjobban, láthatjátok, hogy ilyen kristályos fogai vannak, egy elég mérges feje van neki, ilyen kristályokkal kellett díszíteni neki a karjait, illetve ilyen tüskék állnak ki a karjaiból és a hátából. Hátulról egyébként nem néz ki sehogy sem, tehát hogy látható, hogy ez csak egy építmény, semmilyen díszítés vagy kidolgozás nincs a hátulján, viszont vannak neki nagyon menő karjai, akikbe, hogyha akarjuk, bele is tudjuk tenni az egyik minifigurát, akit megfog, és éppen meg akar enni, vagy éppen meg akar törni az életről, le akar törni az életről, mondjuk így. Egyébként mozgatható a Kristály Királyunknak a lábai,
mind a két lába mozgatható, illetve a láb feje is mozgatható, de az csak oldalirányban, a karjai mozgathatók mindenféle irányba, ilyen hasonló, mint a Bionicle-nél, ilyen csuklós megoldása van megcsinálva a karja neki mind a két oldalt, illetve vannak három ujjal van felszerelve, akivel hamar meg tudja fogni az áldozatát. Nyaka 2 ponton mozgatható, tehát hogy így látjátok, így lehet mozgatni neki a karjait, illetve a száját is ki lehet nyitni és be lehet csukni. Tehát ez egy tök remek minifigura, és amit ha megnézitek, a fejét is lehet 2 irányban mozgatni. Úgyhogy amúgy szerintem ez egy tök jó kis építmény, jó pofa, jól néz ki. Én annak idején gyerekkoromban nagyon szerettem ezeket a készleteket, tehát hogy szerintem ez egy egész jó sorozat volt. Szerettem az ilyen témájú Lego készleteket, mint például volt ez az Atlantis, vagy a Power Miners, vagy volt ez a másik a víz alatt is, ami nem az Atlantis, hanem az a másik ilyen víz alatt is téma, azt is nagyon szerettem, úgyhogy ezek tök kreatív Lego témák voltak, és elvárnám a Legótól, hogy hasonló kreatív témájú dolgokkal álljon, rukkoljon elő, de hát biztos meg volt az oka annak, hogy ezt beszüntették. Úgyhogy srácok, mondjátok el a véleményeteket erre a készletről, illetve mondjátok el, hogy nektek mege volt, vagy megvan esetleg. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és további szép napot kívánok nektek. Sziasztok!